Jászok! Lövjetek! Induljatok! Csapat! Előre! Igen, uram! Thank you.
Kapott! Lőjetek! Lőjetek! Lelketlenül küzdenek! Nem ők az egyetlenek. Hogy ma győztök, még nem jelent semmit. Nem csak ma győzünk! Megöltétek őket? Hát majd még többet szedek össze. Crispin, vajon itt fizetünk meg a bűneinkért? Nem, Norik. Itt az erényeinkért fizetünk meg. A bűnöket itt magasztalják. Maradj vesztek, bátyám! Testőrök, ide hamar! Vigyétek el a királyt a harcvezőről! Vigyétek! Megérdemelted, bácsikám! Gyerünk! Nem nyertél semmit, csak időt. Nem fogok így élni.
élni. Hiába, már rabszolgák vagyunk. Nem élhetek szolgasorban. Norik, hallgass. Miért törünk a Sedgwicki erdőbe, uram? Átvágunk rajta az Évi várhoz. Most, hogy nem őrzi a világon senki, nincs más dolguk, mint elfoglalni. Gyorsan tűnjünk innen. Nézzenek oda! A család egy barátja, minő gyönyörűség. Egyedül az erdőben. Nem érzed úgy, hogy ettől sebezhető vagy? Ne közelíts! Te sosem bíztál bennem, igaz, Muriel? A viselkedésed sosem keltett bizalmat. Viselkedés? Dekórum! Ezek mind kastélyba illő szavak, de hát mi már nem vagyunk a kastélyban. Itt már nem érvényesek a szabályok. Fogadd el ajándékba. Köszönöm. Mindenhol vannak szabályok, Duke. Végre megbosszulja magát, hogy folyton megszeged őket. Őt magammal viszem. Na, menekülj! Siess! Menjetek ti is! Norik! Norik! Mindig ezt akartad. A hősi halált. Bátor ember voltál, öreg. Bátran harcoltál ma. Vadak ellen? Kegyetlenül. Lehet. De bármilyen helyzet adódik is, te megoldod. Dolgos paraszt vagyok. Javadra válik majd, ha
király leszel. Szerinted minek köszönheted, hogy ma ilyen derekasan helytálltál? Vagy szerencse volt? Csupán. Kiváló erényeid vannak ám. Parancsnoki képesség, és persze az őszinteség. Ezeknek jó hasznát veszed majd. Megteszek érte minden, de csak ő. A bölcsesség, ami pöröljünk. A megfontoltság lesz a szeg. A tisztes munkával építjük életünket. A bátorság sosem hagy el. Hol hallottad ezt? Csak a fiamnak mondtam. Minden este. Még kiskorában. Senki másnak. Mostantól fogva sokkal nehezebb dolgod lesz. Egyszerű paraszt vagyok. Igen. Máshoz nem értek. Tudod, ott az a kis falu. Nem túl messze innen. Kétszer vetettek egy évben. Az megöli a földet. Nem, nem öli meg a földet, mégpedig a hínár miatt. Mert tudod, a hínár a tengerből jön és gazdagítja a talajt. Egyszer próbáld ki. Hogy érthetsz mindehhez? Mert király vagyok. Mert elvárják tőlem, hogy ismerjem a földem. Veled se lesz másként. Amíg lesznek még királyok, amíg lesznek földek, marakodni fognak értük. Ettől csak nő a terméketlenségük. Mire ez a sok háborúság? Te a békéért harcoltál. A békéért. Ez ma még álom. Egy álom, melyet királyként valóra válthatsz. Örök békét teremthetsz. Hát nem érted. Ez a harc megfosztott a fiamtól. Engem is megfosztottak tőle. Fiam. Helet, tábornok! Tessék, uram! Menj egy felderítővel az erdő széléig, hogy tudjuk, mi vár ránk. Igenis, uram. Gyere velem, körülnézünk az erdő. Parancsnok! Tessék! Nézze! Na hát, ez aztán a meglepő kézbesítés. Ételkezdjük Fellow felett. Feltételezem, hogy a király él. Beckler kapitány! Add oda neki a kardod.
páncél nélkül. Egy párbaj! Remek! Emlékszel ugye, hogy kölyök korunkban helyben hagytalak te is? Legalább egy kis bort kaphatnék. Senki nem segít a királynak levenni a páncélt? Disznók. Ez a párbaj lesz, számodra az utolsó feló. Királyod. Nem, te csak vitorlod a trónt! Terish parancsnokot! Köti a tisztesség! Sosem ölnéd meg az új királyt! Gyáva! Drága alattvalóim! Éljen! Soká! A király! Hip hip hurrá! Hip hip hurrá! Tedd el a kardod! Épp polgáraim! Épp katonáim! Nem sokkal ezelőtt szeretett királyunk Conrad jobb létre szenderült. Az unokaöccse ölte meg, aki el akarta ragadni a hatalmát. Országunk törvényei szerint a király utódjának vérrokonságban kell lennie az uralkodóval. Bemutatom nektek új királyotokat. Conrad elveszettnek hit fiát, Gemden Conradet, akit néhányan farmerként ismertek. Kérlek, álljatok fel! A király halálos harcra szólított titeket. Aki állva maradt, az zsákmányul ejtette a végzetét. De az ellenségünk még él. Összeszedi az erőit, és újabb támadást fog indítani. Ma eltemetjük a halottainkat. Ellátjuk a sebeket. Holnap kivonulunk a Kristvind erődhöz. És kifüstöljük onnan a gonoszt! Isten óvja a királyt!
csinálsz? Vidd el őket! Vidd őket a többihez! Várj! Őt hozd csak közelebb. Tűnj el! Érzem őt. Benned. A farmert. Eljön, érted? Ez tökéletes. Én pedig várni fogom. Nem számítok neked. Nem, de ő viszont igen. Több, mint egy paraszt. Sokkal veszélyesebb számomra egy parasztnál. Most lépj közelebb. Honnan ismersz engem? Hogy honnan? Ne mozdulj! Ne mozdulj! Érzem őt! Benned! Mert a fiával vagy! Viselős! Mert a fiával vagy viselős! Honnét hoztak? Glasornből. Az az én otthonom. Hazajuttatlak. Itt halunk meg. Ég veled, barátom! Hogy harcolsz egy ekkora sereg ellen? Ahol a kard nem segített, a tőr a megoldás. Nincs időnk talányokra, mágus. Egy kisebb csapat átsúszhat a krugok vonalain, és a forrásnál oldja meg a bajt. Vigyetek el Gellionhoz. És megölöm. Uram, tisztelettel kérdem. Egy asszony megmentésére szövünk terveket, mikor a királysága tét. Ha meg akarja menteni a feleségét, meg kell ölnie Gellion-t. Ha megöli Gellion-t, a birodalom megmenekül. Yuriel, eljött a te időd. Felség, szeretnék csatlakozni hozzád, hadd legyek szolgálatodra. Jó, majd legközelebb. Most eredj vissza a várba. Az apám lánya vagyok. Én is szolgálni akarom a királyt. Elfogtad apám gyilkosát. A kezembe hullott. Minden segítségre szükségünk van. Nem bánom, jöhetsz. Jönnének mások is. Kikre célzol? Megmutatom. Sikerült életben maradnod. Elkerültelek. Azok ellen, akik a krúgokat is irányítják. Segítünk harcba szállnod. Sosem avatkoztok emberi konfliktusokba. De ez a háború folyton fellángol. Ha betörnek az erdőnkbe és felégetik, nincs más választásunk. Segítünk megvívni a csatát, de semmitől.
Kristvind! Majorland biztos menedékeként építették. Bevehető? Az ajtók belülről nyílnak. Te be tudsz jutni? Egy mágusnak nem kell ajtó hozzá, hogy bejusson. Én is megoldom. Szerencsésnek tartod magad, hogy élsz? Én igen. Az élet. Még sosem volt ilyen izgalmas. Azokat, akik velem jöttek, miért nem engeded szabadon? Nem akarod, hogy a világ megtudja, amellett, hogy hatalmad van, irgalmas is vagy? Hát semmit sem értesz. Én túlnőttem ezen. Felette állok jónak és rossznak. Ezek gyermetek eszmények. Én megváltoztatom a világ szerkezetét. Hová süllyednék, ha kegyelmet gyakorolnék? Bátran. Nem teszek kivételt senkivel. Se veled, sem a férjeddel, sem szegény üvöltő fiattal, akinek kitéptem a zsigereit. Ölj meg! Ölj meg! Nem öllek meg. Élvezlek. Ha vérezni tudsz, meg is haladsz. Talán igen. De nem fogok. Túl sok dolgom van még. Fent van egy hasadék. Azon át jut be a levegő. Most magatokra hagylak titeket. Ne menj oda egyedül. Ha marad bármi józanság ebben az őrültben, muszáj meggyőznöm. A gonoszra nem hatnak észérvek. De megpróbálhatom elvonni a figyelmét. Tudtam, hogy eljössz, öreg barátom.
Hajdan barátok voltunk. De nagyon megváltoztál azóta. Oh. Egy mágus hatalma a királynak tett szolgálataitól függ. Hogy boldogulsz te a király ellenfeleként? Tetszenek a krumjaim? Undok szörnyetegek! Furcsa világ a krumoké. Nincs királyuk. Találd ki, mit csináltam? Nem találgatok! Megtettem magam királynak. A krumok királyának. Most egy olyan királyt szolgálok, aki a legnagyobb odaadásomat érdemli. Maga? Elég! Gellion, mi ketten vagyunk az utolsó mágusok. Könyörgök, ismerd el, hogy hatalmába kerített az őrület. Fogalma sincs róla. Mekkora hatalom lehet az őrület. Nem egy szó senki őrületről. Egyszerűen úgy nevezzük, hogy hatalom. Nincs miért halogatni az összecsapást. Yuriella! Yuriella! Itt vagy. Nem tudom, hogy történt. Hogy lehettem ennyire ostoba? Bocsáss meg nekem, mágus. Vedd el a maradék erőmet. Yes! Let's go!
Sok fejfájást okoztál nekem, Farmer. Hallom, király lett belőled. Nos, két király semmiképp sem fér meg egyetlen királyságban, igaz? Milyen gyakran vívhat király király ellen? Mi gyakran ízlelheti meg ellensége vérét? Megvívsz velem? Vagy halálra untatsz? Hiád. Hol a becsületed? Élveznéd, Farmer? Az apa bosszúját, a hites férj bosszúját, vagy az uralkodó bosszúját? Mi van az anyai bosszúval?
már rég mondani akartam neked. Szeretlek. Magyar hangok. Epres Attila, Forgács Péter, Széles Tamás, Korrád Antal, Rajkai Zoltán, Tordi Géza, Vas Gábor, Haas van der Péter, Peller Anna, Roatis Andrea, Kardos Bence, Széles Imre, Timkó Eszter, Salinger Gábor, Janis Éva, Hol János, Szabó Erika, Fabó Györgyi, Szalai Imre, Tóth Andrea, Petes Csaba, Kaszás Angéla, Kossuth Gábor. Magyar szöveg Patarica Eszter. Hangmérnök Illés Gergely és Márkus Tamás. Rendezőasszisztens és vágó Simkóné Varga Erzsébet. Gyártásvezető Fehér József. Szinkronrendező Csörögi István. A szinkront a Paradigma Film megbízásából a Mafilm Audio Kft. Készítette. We proceed as the child of the Hellhound will speak to you now. See me in the shadows. See me in the shadows. Songs I will sing of tribes and kings, the carrion bird and the hall of the slain. Nothing seems real. You soon will feel the world. Your side will gladden the raven. Now I will run through the blazing fires. That's my choice. 'Cause things shall proceed as foreseen. Drown in blood, hurt and withdraw.